vannak, Mehet a fa. És igen. Vergyo levágja a hálót a fáról. Nagyon vágja a témát. Hősiesen vágja. Még mindig. Egész helyes kis fa van itt amúgy. Na. A végén azért néztem meg. Hát figyelj, ezt újra vesszük majd, tehát csinálj egy második kört belőle. Tudod, hogy az elején még karácsonyfa, a végén már azt mondta, kibaszott van. Nem, beszélünk csúnyán. Én ugyan nem, most így félrehallottak valamit. És ki lett bontva. Igen, ki lett bontva, hát nagyon így szép. kicsit ajtogatni szerencsétlen. Ottantam van Adolf. Angel. Ne, kérlek. Na hát jelentkezünk még